Sziasztok, üdvözlök mindenkit! A mai videóban 3 vadonatúj mechanikus switchet fogunk megnézni, amit az Akko küldött el számomra. Mind a 3 az új U1-es szériából származik, név szerint a Creamy Yellow Purple, illetve a Crystal Silver változatokat fogjuk megnézni. Megbeszéljük, hogy miben különböznek egymástól, milyen a felépítésük, milyen az anyaghasználatuk, és még egy csomó minden mást is, és a végére az is kiderül, hogy szerintem melyik kapcsoló kinek való, illetve a legvégén elmondom, hogy ebből a 3 kapcsolóból 2-t hogyan lehet majd ezúttal megnyerni. A termékek csomagolásában is van egy kisebb különbség. A Creamy Yellow U1 kapcsolókat az Akko 100 darabos kiszerelésben egy henger alakú dobozban kínálja, míg a Crystal Silver U1 és a Creamy Purple U1 45 darabos tálcás csomagolásban érkezik. Most ennek a kibontását láthatjátok. A külső papírborítón rögtön látható a kapcsoló neve és egy illusztráció róla. Belül pedig egy vastag kartondoboz fogja közre a 2 részből álló szétpattintható műanyag tálcát, amelyben 45 kapcsoló kapott helyet. Az Akko ráadásul bőkezű volt, mert a Silver U1 és a Purple U1-ből is 2 csomagot küldtek, így mindkét típusból összesen 90 kapcsolót kaptam. Kezdjük is a sárga színű Creamy Yellow U1-es lineáris kapcsolóval. A felsőház és a stem pontból készült, míg az alsóház PA66 nylonból. Ha ezt nagyon leegyszerűsítve kellene megfogalmaznom, akkor azt mondanám, hogy ezt a kapcsolót szinte nekem tervezték. Nagyon szeretem ezt az anyagkombinációt, mert általában mélyebb, teltebb hangzást eredményez gépelés közben, és már most elárulhatom, hogy ez a Yellow kapcsoló bizony nem okozott csalódást. A teljes út hossza 3,6 mm lesz, a működtetéshez 45 G/erő szükséges, és az érzékelési pontja pedig, hogy a legtöbb mechanikus kapcsolónál lenni szokott, 2 mm-nél lesz megtalálható. Gyárilag kent kapcsolóról van szó, és szerintem ez a kenés nagyon jó lett. Nem vitték túlzásba, a stem rendkívül simán mozog, és használat közben sem rugózajt, sem egyéb zavaró pengést nem tapasztaltam. A 45 g-os működtetési erőnek köszönhetően ez egy kellemesen kiegyensúlyozott kapcsoló lesz. Elsősorban gépeléshez ajánlanám, de játék közben is gyorsnak és kényelmesnek éreztem. Így szerintem mindkét területen jól megállja a helyét. Ennek a Yellow U1-es kapcsolónak a legerősebb oldala szerintem maga a gépelési élmény volt. Nem titok, hogy én alapvetően is a lineáris kapcsolókat favorizálom, szóval ez állt hozzám a legközelebb. Ez a kapcsoló rendkívül simán jár, és ahogy azt már említettem, a gyári kenés ezen még csak tovább fog javítani. A hangja mély, kellemes és nagyon jól kontrollált, így hosszabb gépelés közben is kifejezetten élvezetes volt használni. A következő versenyző a játékosoknak szánt Crystal Silver U1 lesz. Már első ránézésre is teljesen más karaktert képvisel, mint az előző társa. Ennél a kapcsolónál a felső és az alsóház is polikarbonátból készült, a stem pedig PA12 anyagot kapott. Ennek a teljesen átlátszó polikarbonát háznak köszönhető, hogy a kapcsoló szinte úgy néz ki, mint a kristályüvegből készült volna. Nem csak látványos, hanem az RGB világítást is sokkal jobban átengedi, mint a hagyományos színezett házak. Ennek a Silver kapcsolónak az útja szintén 3,6 mm lesz, azonban ez a kapcsoló már mindössze 1 mm lenyomás után aktiválódik, a működtetéséhez pedig csupán 30 G/erő szükséges. Ezek az értékek egyértelműen mutatják, hogy ezt a kapcsolót elsősorban játékosoknak tervezték, hiszen a rövid előút és a kis működtetési erő gyors reakciót tesz lehetővé. A kapcsoló természetesen gyári kenést is kapott, amely itt is kiváló minőségű. A stem rendkívül simán mozog, a kenés pedig egyenletes, használat közben pedig sem rugózajt, sem pedig a Leaf felől érkező fémes pengést nem tapasztaltam ezúttal sem. A teljesen átlátszó polikarbonát ház nem csak látványos, hanem az RGB világítást is kiválóan átengedi. A gyors működtetés, a könnyű rugóerő és a kristálytiszta ház együtt jól mutatja, hogy az Akko ezzel a kapcsolóval egyértelműen a játékosokat célozta meg.
A gépelési élmény egyébként kellemes csalódást okozott, őszintén szólva egy ennyire könnyű játékra optimalizált kapcsolótól valamivel gyengébb élményre számítottam, de a Crystal Silver U egy pozitívan rácáfolt az előzetes várakozásomra. A 35 g-os működtetési erőnek köszönhetően érezhetően könnyebb lenyomni, mint a Yellow U1-et, ami gépelés és játék közben azonnal feltűnt. Ennek ellenére a stem járása nagyon sima, a kapcsoló végig kifinomult érzetet nyújt, így nem az a tipikus, csak a gyorsaságra kihegyezett gamer kapcsolót kapunk itt. Hangzásban valamennyivel magasabb tónusú és kicsit kopogósabb karaktert képvisel, mint a Yellow U1, ami elsősorban a teljes polikarbonát háznak köszönhető. Ettől függetlenül kifejezetten kellemes hangja van, amivel azért nem kicsit meglepett az Akko. A harmadik és egyben utolsó versenyző a Creamy Purple U1, amely a másik két kapcsolótól eltérően már egy taktilis változat lesz. Az anyag használata nagyon hasonlít a korábban bemutatott Yellow U1-re. A felsőház és a stem itt is pontból készült, míg az alsóház PA66 nylonból. Ez az anyag kombináció már ugyanél az első kapcsolónál is nagyon meggyőző volt, hiszen mélyebb, teltebb hangzást és kellemesebb gépelési érzetet eredményezett. A különbséget ezúttal nem az anyagok, hanem maga a kapcsoló karaktere adja, míg ugye a Creamy Yellow U1 egy lineáris kapcsoló volt, addig a Creamy Purple U1 minden egyes leütésnél érezhető, taktilis visszajelzést ad majd. A Purple U1 működtetéséhez 45 G-force erő szükséges, a taktilitás csúcspontja pedig 57 G-force. Az érzékelési pont 2 mm-nél van, a teljes út pedig 3,2 mm, vagyis valamivel rövidebb, mint a két lineáris társái. Természetesen ez a kapcsoló is gyári kenést kapott, amelynek a minőségére ezúttal sem lehet panasz. A stem itt is simán járt, a kenés egyenletes, használat közben pedig fémes pengést itt sem tapasztaltam. Ami igazán megfogott ebbe a kapcsolóba, az maga a taktilis visszajelzés. Határozottan érezhető minden leütésnél, de egyáltalán nem túlzó, nem túl gyenge, hogy elveszítse a karakterét, és nem is olyan erős, hogy hosszabb használat során fárasztóvá váljon. Szerintem az Akko nagyon jól eltalálta ezt az egyensúlyt. Őszintén szólva nem tartom magam a taktilis kapcsolók legnagyobb rajongójának, mégis ez az egyik legjobb taktilis kapcsoló, amit eddig használtam. A három kapcsoló szétszedése után meglepetésemre mindháromban ugyanazt a hagyományos egyenes rugót találtam. A rugók hossza nálam körülbelül 20-21 mm volt, szóval a karakterbeli különbségeket elsősorban a stem, a leaf és a kapcsoló geometriája adja. A kapcsoló illesztési pontosságát is megvizsgáltam, már a billentyűzetbe történő be- és kiszerelés során is feltűnt, hogy a Yellow U1 és a Purple U1 valamivel szorosabban illeszkedik, míg a Crystal Silver U1-et könnyebb volt ki- és bepattintani. Ez a stem oldalirányú játékánál is visszaköszönt. Csipesszel megmozgatva mindhárom kapcsolónál volt minimális lötyögés, ami teljesen természetes, azonban a Crystal Silver U1 esetében ez valamivel jobban észrevehető volt. Ennek ellenére a különbség egyáltalán nem volt drámai, használat közben pedig egyik kapcsolónál sem tapasztaltam olyan mértékű mozgást, amit negatívumként említenék meg. Összességében elmondhatjuk, hogy az Akko ezzel az új U1-es szériával nagyon jó munkát végzett, mind a három kapcsolónak megvan szerintem az egyedi célközönsége, illetve a saját kis karaktere.
És egy kis személyes kiegészítés itt a végére. Nagyon örültem, hogy a Yellow, illetve Purple kapcsolóknál az Akku továbbra is maradt ennél a POM felépítésnél. Imádom az ilyen kapcsolókat. Szóval azt tudom mondani, hogy szerintem az Akku nem csak jó billentyűzeteket csinál, hanem nagyon sokat tesz le az asztalra azzal, hogy egyedi, nagyon jó minőségű kapcsolókat is gyárt. Most pedig jöjjön az Akku jó voltából a nyereményjáték, amin ezúttal is bárki részt vett. Mindössze annyit kérek, hogy iratkozz fel, lájkold ezt a videót, és hogyha tudsz, X-en kövess be. Ezúttal viszont választanotok kell. Abba az esetben, hogyha a lineáris kapcsolókat szereted, akkor írd be a Crystal Silver U1 szavakat, viszont ha a taktilis kapcsolók vonzanak, akkor a Creamy Purple U1 szavakat írd be. Ebből tudni fogom, hogy te szeretnél részt venni a sorsáson, amit augusztus 17-én tartok meg, és ezúttal is csak a győztesek kommentjeire fogok válaszolni, akiknek onnantól kezdve 48 óráig lesz válaszolni nekem e-mailbe, ahol majd megbeszéljük a részleteket, hogy a nyereményét személyesen vagy postai úton szeretné átvenni, utóbbinek a költségét ezúttal is én állom. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem, hogy tetszett. A videó leírásában megtaláljátok ezeknek a switcheknek a kedvezménybiztosító linkjét, szóval, hogyha valamelyik számodra bejött, akkor itt a lehetőség, hogy akár meg is vásárold magadnak. Amennyiben kíváncsi vagy erre a billentyűzetre, amit itt a videó alatt láttál, akkor érdemes lesz pár nap múlva visszanézned, hiszen erre a billentyűzetre előbb-utóbb vissza fogunk térni. Köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb is, sziasztok!